32-es rész. A titkos szó. Sziasztok! Gondoltátok volna, hogy egyszer eljutunk idáig? A mai részben megint egy kicsit bulvárosabbnak tűnő témát hoztam számotokra. Edzésről és táplálkozásról lesz szó. Pontosabban ezzel kapcsolatban van egy olyan fogalom, amit szeretnék veletek megosztani, ugyanis azt gondolom, hogy ez a fogalom van minden olyan sikeres életmódváltás mögött, amikor valaki sokáig fent tudja tartani azt az életmódváltást, amiben nagy lendülettel belevág. Tehát egy olyan szót szeretnék számotokra elmondani, amit hogyha ismételgettek magatokban, akkor szinte biztos vagyok benne, hogy sokkal tovább fogtok tudni edzeni, és odafigyelni a táplálkozásotokra. És hogy mi ez a szó, az ebből a videóból fog kiderülni. Mielőtt azonban elmondom nektek ezt a titkos szót, ami egyébként nekem is nagyon sokat segít, hogyha táplálkozással vagy edzéstervezésről van szó, előtte szeretnék egy rövid történetet elmesélni nektek. Ez a történet pedig Tibinek, Ricsinek és Krisztiánnak a története, aki egy szép család. Csak azért választottam ezeket a neveket, ugyanis a családtagjaim és a vendégeim között egy Tibor, egy Richárd és egy Krisztián sincsen, de természetesen, hogyha közöttetek van Tibor, Richárd vagy Krisztián, akkor gondoljatok bármilyen másik nevet ennek a történetnek a nevei mögé. Tehát Tibi, Ricsi és Krisztián egy család, van még egy anyuka is, őt nevezzük mondjuk Szandinak. Tibor, az apuka, Tibi, autószerelő, és a két gyereke, kitartó Krisz, illetve mindent azonnal Ricsi, az egy testvérpár, akik nagyon szeretik a Halálos Iramban című sorozatot. Ez angol az a Fast and Furious, amiből most jelent meg a 10. rész, és elmennek, Ricsi és Krisz elmennek és megnézik a Halálos Iramban 10-et, és úgy döntenek, hogy most már itt az ideje, hogy nekik is legyen egy igazán szuper utcai menő versenyautójuk, amivel baromi gyorsan tudnak menni, és ami elképesztően jól is néz ki. Kitartó Krisz oda megy az édesapjához, Tiborhoz, az autószerelőhöz, és megkérdezi, hogy hogyan lehetne neki egy ilyen autóra szert tennie, ugyanis annyi pénze nincsen, hogy bemenjen egy szalomba és egyből egy ilyen versenyautót vásárolja meg, és édesapja azt mondja neki, hogy hát Krisztiánkám, szépen lassan kéne kicserélni az alkatrészeket, mikor mennyi pénzed van, akkor eleinte ki kéne cserélni a futóművet, utána ki kéne cserélni a kuplungot, aztán utána a felfüggesztést, nem értek az autókhoz. Ugyanakkor testvére, mindent azonnal Ricsi, ő azt mondja, hogy az öreg az már hülye, nem ért hozzá, és ő azonnal szeretne egy olyan autót, ami jól is néz ki, és gyorsan is megy, és az öreg azt se tudja, mi az az internet, úgyhogy ő majd fölmegy az internetre, és majd megnézi, hogy kik foglalkoznak ezzel, és ő hallott erről, hogy van chip tuning, meg van nitro, és akkor higgyel a testvére, hogy neki sokkal hamarabb lesz ilyen menő autója. Úgyhogy ő ki is néz egy céget, akik úgy hirdetik magukat, hogy azonnal eredményt lehet elérni, és nagyon gyors autót tudnak chip tuninggal készíteni. Ki is fizet 1-1,5 millió forintot, körülbelül ennyibe kerül. Meg is kapja a nitro feltöltőt, meg a chip tuningot, meg az olcsó spoilereket az autójára, és el is kezd vele menőzni a városba. Azzal az egy problémával nem számolt, hogy egy 300-400 km után széthullik az autója szinte a darabjaira. Ezzel ellentétben kitartó Krisz betartja édesapjának az útmutatását, és lassan alkatrészenként cseréli ki az autójában azokat a különböző részeket és elemeket, ami ahhoz kell, hogy 3, 4, 5 vagy 6 év múlva egy jól funkcionáló, jól kinéző és menő autója legyen, hogy képes legyen elviselni azt a terhelést, amit a motor a különböző tengelyekre rászabadít. Eddig tart a történetem, eddig tart a mesém. Szerintem értitek ti az analógiát, valahol a táplálkozás és az edzés az szintén olyan, mint egy spoiler, illetve egy motortuning. Azt gondolom, hogy ha valaki egyszerre kezd el diétázni és intenzíven edzeni, az működik, csak nem tartható fenn sokáig. Megeszi az ember lelkét, és a szervezetünk nem arra lett kitalálva, hogy folyamatosan magas intenzitású, úgynevezett high intensity interval tréningeket végezzünk velük. Természetesen, ha mellé vesszük azt is, hogy a kalóriákat megvonjuk magunktól, és nem kapunk megfelelő energiát az ilyen fokú és nehézségű edzésmunkának az elvégzéséhez, akkor sajnos előbb vagy utóbb az ember fel fog borulni fizikailag, mentálisan, lelkileg. Tehát ez egy működő dolog, viszont hosszú távon nem fenntartható. Táplálkozásban nagyon gyakran halljuk azt a elméletet, hogy 80%-ig kell teleenni magunkat, vagy hogy
mindent lehet enni, de mértékkel. Ezeknek az üzeneteknek van valóságtartalma, viszont mindenkinek máshol van a 80% vagy az arany középút. Hogyha én szeretnék 6500 kalóriát megvacsorázni egy ültőhelyembe, akkor az 5500 kalória is mértéknek fog számítani, valamint a mindent lehet enni, abba csak mértékelbe az is beletartozik, hogy a csülkös pacal után egy dobos torta megevése mértékkel, az lehet, hogy hiába tartok mértéket, egy nagyon megnövekedett kalóriabevitelt eredményez. Tehát mi az az egy szó, amivel meg tudjuk tervezni úgy az edzéseinket és úgy a táplálkozásunkat is, hogy ez fenntartható legyen? Elmondom, a megismételhető. Tehát mind az edzésednek, mind a táplálkozásodnak megismételhetőnek kell lennie. Hogyha egy edzést úgy fejezel be, hogy képtelen vagy járni, vagy elterülsz a földön, lihegsz, szenvedsz, akkor valószínűleg túlzott edzésmunkát végeztél, ami egy évnek egy bizonyos szakaszában, vagy hogyha különleges versenyfelkészülési céljaid vannak, akkor megengedhető egy rövid időszakig, azonban az élethosszig tartó sportolást nem lehet mindig maxra csinálni. Ha mindig teljesen nullára elfárasztod magadat, akkor előbb vagy utóbb fel fogsz borulni. És természetesen a táplálkozásra is igaz ez a megismételhető szó, ugyanis hogyha a táplálkozásod, egy étkezésed megismételhető, az azt jelenti, hogy biztosan nem etted túl magadat. Természetesen ezzel nem fogunk olyan hamar eredményeket elérni, mint hogyha elkezdjük éheztetni magunkat, és elkezdünk nagyon intenzív edzésmunkát végezni, de higgyétek el, a testünket érő rendszeres ingerek azok, amik hosszú távon eredményre fognak vezetni, és így a testünk meg fogja tanulni, hogy mi az az edzésmunka, amit képesek vagyunk elvégezni, és végső soron be fog következni az az adaptációs változás, aminek az eredménye lesz az az áhított külalak, amit nagyon sokan szeretnének különböző módszerekkel rendkívül gyorsan eladni a számotokra. Amennyiben a táplálkozással kapcsolatban további kérdéseitek vannak, akkor azt ajánlom, amit már korábban is, hogy keressetek fel egy dietetikust, ugyanis ez a terület a dietetikusoknak a szakterülete, ők azok, akik ma a hatályos jogszabályok értelmében étrendet írhatnak a számotokra. És hogy egy kicsit még visszatérjünk arra, hogy mit jelent az, hogy az edzésed legyen megismételhető, szeretném elmondani nektek, hogy a Westside Barbell Clubnak az alapítója és vezető edzője, Louis Simmons mindig azt mondja, hogy az edzésed adjon hozzá többet, mint amit kivett belőled. Szintén egy nagyon híres MMA edző, Steve Bakary mindig azt ajánlja a sportolóinak, hogy az adott szettet, mondjuk deadliftben vagy guggolásban ott fejezzék be, ahol a legerősebbnek érzik magukat. Ezáltal fog megvalósulni az az üzenet, ami így hangzik: do as much as necessary, not as much as possible. Ami annyit jelent, hogy annyit csinálj, amennyi szükséges, és ne annyit, amennyit csak tudsz. Hogyha túlzott edzésmunkát végzel, vagy túlzott edzésmunkát végeztek, akkor nagyon meg fog növekedni a regenerációs idő. Amennyiben viszont pont ez alatt a határ alatt abba hagyod az edzésmunkát, ezáltal jelentősen le fogod tudni rövidíteni ezt a regenerációs időt, és megismételhető lesz az edzésed a következő nap, és a következő nap, és a következő nap, és hidd el nekem, hogy 2 hét alatt 6, 8 vagy 10 mérsékelt intenzitású edzéssel biztos, hogy jobb eredményt fogsz elérni, mint hogyha egy héten egyszer vagy kétszer teljesen odavered magad. A mai videómnak tehát ez az üzenete, ezt mantrázgassátok magatokba, amikor leültök táplálkozni az asztalhoz, vagy nem ültök le az asztalhoz, vagy amikor egy jó, kemény, veretős edzést akartok csinálni, figyeljetek arra, hogy az adott szett, az adott ismétlés, vagy az adott étel elfogyasztása megismételhető legyen. Hogyha mindig a táplálkozásod és az edzésed ebbe a megismételhető kategóriába tartozik, akkor garantálom neked, hogy fejlődni fogtok. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Remélem, tetszett a mai videóm. A folyamatosan frissülő, hasznos tartalmakért iratkozz fel. Személyi edzéseim a Life Egyetelében történnek, a videóban szereplő exkluzív képeket és kiegészítőket pedig a Grindr Café and Showroomban próbálhatod ki, ha pedig vásárolni szeretnél, használd a Tesi TV kódot. Köszönöm a figyelmedet, ne feledjétek, a mozgás élet, a mozgás éltet.